Egy indián legenda szerint a nagy szellem 33 különös ábrát, törzsi néven Pikitit rejtett el a földön. Ezek együtt a bolygónk jövőjével kapcsolatos fontos üzenetet hordoznak. Az összes ábrát még senkinek sem sikerült megpillantani. Ám van egy megszállott kutató, aki már nagyon közel jár a nagy szellem üzenetének megfejtéséhez. Reggel köt ki a hajunk a szigeten, mégpedig Stromboli szigetén. Kora délután indulunk a tengerpartról a 983 méter magas vulkán meghódítására. A tűzhányó legalább 2500 éve folyamatosan aktív, de nem a csúcson található a krátere. Nem az működik. Az sokkal lejjebb van, mint egy 150 méterrel alacsonyabban, ott van 3 kürtő, ezekből lövel ki szabálytalan időközönként, hol gőz, hol hamu, hol ilyen lávafoszlányok. Voltam úgy, hogy 1 hétig sátraztam ott fönt a úgynevezett kráternek a peremén. És nem féltetek, hogy rátok esik egy izzó láva darab? Itt a Stromboli nem kellett félni, mert ugye, mint mondtam, a kráterperem magasabban volt, mint az a rész, ahol kitörés következett be. De például az Etnán, amelyik ugye ugyancsak Olaszországban van, Szicília szigetén, mellettem puffogtak le, egyébként a hóba a lávabombák, ott sisteregtek, mert megolvasztották a havat. És Árpi bácsi, mi az a lávabomba? Hát amikor a kráterből föllövel az izzóanyag, utána visszahull. Közben kezd lehűlni, és ugyanúgy, mint egy vízcsepp, olyan formát vesz föl. Angéla, nézd meg, ott a hátad mögött 2 kő van, ezek a gyűjteményemnek az értékes darabjai, ez a bomba. Tehát ezt úgy képzeled, hogy hullik vissza a levegőbe, és a természetes forma ilyenkor a csepp alak. A vízcsepp ugyanilyen formájú. Na, a különbség csak az, hogy ez lávából szilárdult meg. Az fejedre esik, az éppen elég nagy baj, de vannak ebből mázsás darabok is, tehát találtak már akkora lávabombákat, amelyeknek a tömege az több mázsa is volt. Hát amikor én ott jártam az Etnán, többször is jártam ott, mindig lefoglalta az, hogy most a fejemre esik-e a bomba, vagy nem, ahelyett, hogy a Pikitit fotóztam volna. Most rátok vár a feladat, hogy elmenjetek, és helyettem lefotózzátok a Pikitit. És mi lesz, ha pont akkor tör ki a vulkán? Hát óvatosan kell közelíteni felé, és vigyázni fog rátok a vegvízszír, meg én is. Semmi baj, úgyse voltunk még működő vulkánnál. Ráteszem a vegvízszírt, és jön a szokásos varázslat. Most már látszik is az Etna csúcsa. Ez volt az első vulkán, amire én is fölmásztam. Ez több mint 3000 méter magasságban van ez a csúcs, amelyik itt látszik. Az úgynevezett rétegvulkánok közé tartozik, ahogy ezt itt ezen a tabletten meg is tudom nektek mutatni. Ez úgynevezett rétegvulkán, ami azt jelenti, hogy a kráteren keresztül hol láva ömlik, vulkáni lávarétegek és a kráterekből kilövelő salak vagy porrétegek váltogatják egymást. Helyi kutatók a Pikitit a leírások szerint a lávarétegekkel keresni. Na most ugye úgy lehet megkülönböztetni a lávaréteget, hogy az mindig sötétebb színű itt az Etnán, mint a többi kőzet. Angéla, megtaláltam a Pikitit!